munkatársainkat. Akkor futás! Futás legyen, futás! Futás, futás, futás! Futás, futás, futás! Futás, futás! Futás, futás, futás! Futás a képhez, mert 5 perc múlva itt van. Ha sétálok, akkor le fogunk készülni, mert 10 perces az út. Hello! Hello! Hello!
A következő megálló Boráros tér, évállomás. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Átszállhatnak a H7-es hídre. The next stop is Boráros tér. Change here for Suburban Railway Line H7.
van Lajos utca is. Mi? János utca, Lajos utca, Béla utca, Sára utca, Kata utca, és Pöcs utca végáll. Mihály utca. Mihály utca, Márk utca, Ja. Csaba utca. Gyula utca. Gyamri Gyula vagyok, aztán most fellettünk. Következő megálló. Sose tudom elfejteni. Itt mindenki Gyula. Itt mindenki. Nem kaprodját félek, hogy egyre kevesebb annál jobb. Mondtam a Csabinak, hogy én megígérted, hogy én végigazza már rége. Végigazza már rége. Na, Jó. már egy tapigép. Már elfejtettem, hogy mit akartam volna mondani. Nem baj, majd eszedbe jut abba a kis csöpuksitba. Majd a kecske vitt beleszarja. Mielőtt jöttél volna, egy 66-os volt szólóba. RY 604, ami a 166-osról való. Ja, láttam a Topánkánál. Aha. Get, itt van. Hol a videókamera? Ja nem. Azt hittem, hogy a 233-es GVM-et. Barom! Barom! Elnézést. Kicsit feszült vagyok. De legalább jó, visszajött a hangom. Olyat tudok ordítani, amit összeszarja magát mindenki. Mi ez a szarszag? Nyisd már ki az ablakot. Te finktál be? Nem. Akkor mi ez a szar? Fú, man. Ott a közvágónál, Igen? na ott, Fölszállt egy tetves csöves? Ha nem. ott lehetett érezni egy csatornaszagot. Ja, úgy látszik már feláramlott ide a Soroksári-ra. Vagy a szájszagod ilyen büdös? Nem. Hát a kecskének büdös a szája. Sok szalmát, vagy mit zabál az? Szalmát, nem őt. Szarmát. Nyuger meg, ahogy állok a megállóba, hogy bámul. Anyádat bámultam még él. Ugye 70 fölötti. Ott koporsó Ja. és a sátán vacsorája közti. Aha. SK 725. Mi van itt? Csupa SK? 3-as metrópótló. Én értem. Jaj, de jó. Kimossák az agyat? Legalább lesz agyad. Kimossák a kvartot. Mit? Kimossák a kvartot. Hát lehet, hogy van benned is. Mindegy, igazságos az úr. De meg még mindig nem úgy érzem, mintha Nem? mintha eddig is lenne. Paparja turkod? Nem. Hát amikor a mappás Jóskat, az a Bingla bácsi, Következő megálló. elébe fújt, a
Vikit, ez majdnem megvakult, és így nem tudott beszélni 2 napig. Aha. Tehát a Viki tett valamit, hogy a Béna bácsit kirúgják a vérbe. Tehát csinált egy álprofilt, azt próbálta bizalmamba férkőzni. De aztán mikor lebuktattam, hogy nem is ő, letötöttem a francba. Pirosat látok, mindig azt hiszem, hogy a jön. Mert itt fogják végighozni azt is. Mikor? 2:33, hát tudja a rák. Úgyhogy figyeld azért. Ezt a évet elkapom. Szétkapcsolták a nagy egységet. 947-et az 50-ről. Ez most kicsibe szaladgál, mint a mérgezett egér. Hol itt el a 1352. Mi van leeresztve az áramszedője, Dick? Hát ez ilyet mi nem láttam. Ezt nem szokták csinálni, vagy ennyire hazarolja KCV az áramot. Ki állt a forgalomból. Hát de így. Aha. Így úgy néz ki, mint egy selejt. Hát de nem. Dehogy. Mi a gyász van ma ezekkel a hülye autósokkal? Mindenki meghodogott. Fú, hagyjuk el Pestet, mert már a második, hogy fölcseszünk vagyok. Komolyan még gyalog biztonságosan. Nem? Ja. Nehogy is, mert a többi ember az többi ember az meg neki megy a másik embernek. Még az sem biztonságos. 15. De jó lenne a 73. Nem, 79. Már megörültem. Mert itt van a 73 is. Valahol a vonalon. Ezt el kéne csípni valamikor. Ja. Csípom az párszor így elcsípek már ezt meg azt. Tegnap például nem is tudom melyiket küldtem. Amilyen szeret. 15. 80 azt hiszem. Akkor kimélt. Oh. Jó. Oh. Ja, élvezkedik. Csak úgy jön magában. Ott áll az a... Előre nézzék, öcsöm. Anyádat vegyem szép. Potter úr. Előre nézzék, Potter. Fejre húsz. Hiányzik a H betű is, A betű mellett. Ja, hogy ha. Nem. Ja, hogy Flimmer. Ja. Tudod, az Ahmed, a halott terrorista. Ja. Az élne, már nem sok ember élne. De élne. Túl sokan vagyunk így. Ember akárhol megy több 100 000 cápa legalább. Bizonyos. Tegnap a Micsoda? Gyeseves Flirt 3-mal mentünk a Vörös. Csabival Sopronba. Ami jó, minden. Igen? Aha. Annyi cápa eredel volt. Ilyenkor kihoznám a tropikáliumból a cápákat. És kajálnánk fel a felét. Hú, de sikítás lenne. Az biztos. Mondjuk ha meg az valóságos lenne, tudod, ami a szárazföldi cápa, tudod, ami a levegőbe repült, azt így gyilkolt az embereket a Sharknado-ba, vagy melyik volt? Cápanádó. Nem tudom, hogy azt látta, de... Valonnan elég. Jó
Mondjuk kicsit óra, frász kaptam, amikor így egy pillanat alatt így leharapta, és így a bele így fröcsögött így a... hogy is volt, várjál? Volt egy olyan, hogy így állt a csávó, és 2 cápa jött, és így a fél testét így elvitt egy pillanat alatt. Aztán. Ja. Jó kis film. MVX-ről 704. Ezzel keverted össze, Aha. gyógyegér. Arrébb a beledet. utasainkat. Olyan hamar elszáll, na most látod is majdnem. De ez is 2027. Mi? Ez 2027-es. Azt mondom, hogy hamar elszáll azért. Ja. De ez a villamos is. A következő megálló Boldog negyed metróállomás. Átszállhatnak az M3-as metróra. The next stop is Gourmet Meadow, changing for Metro Line M3. Nem hiszem? Minek? A babaülésben jó az is. Baba ügyes. Ilyen, akinek hatanya van. Tényleg hoztam pár szendvicset, az jó. Valami piát kéne még venni. Nem sört, hanem valami kóla vagy fanta. De azt hallottad, hogy újra kezdjük A következő megálló Rákóczi tér metróállomás. Átszállhatnak az M4-es metróra. Ez is van, amit The next stop is Rákóczi. Change here for Metro Line kicsi M4. volt, jobb volt, mint a kínli. Olyan keserű, mint a széklete a mindjárt. Tisztelt utasaink! Karbantartás miatt a
hatos villamos helyett éjféltől hajnali 4 óráig pótlóbusz közlekedik. Még jobb, hogy minket Részletek a kihelyezett tájékoztatókon és a Budapest Go alkalmazásban található. Köszönjük figyelmet! Your attention, please. Due to maintenance works, tram 6 will be replaced by buses from midnight to 4 in the morning. For details, please check the information boards or the Budapest Go app. Thank you. A következő megálló Összeprésülődnek, mint a Lahalújza májkon tér metróállomás. Átszállhatnak az M2-es metróra. The next stop is Lochaluiza. Még stolicska jön Change here szembe. for Metroline Ja, and 23-as. Az már rég elment. Hát ott van 2020. Az már rég elmúlt a 2023. Ez a szegény nem, de mindig itt van. Kis frissítő levegő. Ja. Hirtelen állna meg most a mozgó lépcső. Hát akkor borulnánk lefele, mint a dominó. Az Az a sok biztos. cápaledel csorda meg ránk. Ja, te lassú, még a csiga is gyorsan elmér. Ne törni a faszodat. Na, egy perec. Ja, már látom. Gyere, kukac. Gyere, osztom. Az. Ennek valami baja van. Érzed? De valami jég. Hát ez nem. Nem a levő műsor szaga. Déli? Aha. Asztória, Deák, Kossuth, Batthyány, Székálmán, Tél. Az olyan 10 perc. Az 12-22 és vagy 8. Az Asztória következik. 500. És Magyarország is van, és Japán is De tudod, ki tűnt el nagyon? Ki? Az a mindenkit hazavárnak levő ember. Ez egy csomó csöves tényt ott kirakott, hogy így szálljanak le, meg így a pofájú videózat, hogy ugye nem fogom látni többet, az ugye kirakt egy tudtam. Ezt nem tudom, egy éve meg voltam az őrgét. Ez csak nem lették. Asztória. Ja, az a izé. Tudod, az, aki egyes villamoson vezetett.
Aki kirakta azt a videót, hogy balesetveszélyes a 24 legyen az a bicikli rámpa. Tudod, ami olyan éles volt a széle. Ja. Záródik az ajtó, ha jó édesanyátok. Záródik az ajtóba. Most gondolj bele, hogy egyszer valaki így futna, és mondjuk gyorsabban csukodna az ajtaja, az beszorulna a fejeztés. Az biztos. Levágna. Az aztán milyen horror itt lenne neked. Ja. A Kossuth Lajos tér következik. Egyszer volt. The next stop is Zamardi. Ahol zabálni lehet. És amikor erre szállunk... Igen. Olyan vagy, mint egy felhúzhatós baba sokszor, mikor lágyan beszélsz. Na. Isten már köcsög. Erősen. Ez nem. hagyományos szar. Ha igazi profi lennél, akkor átmentél volna oda a pibe, mert onnan sütötte a vonatot, és a másik felét. Ace Combine. Hát nézd a hölgy arcát is, a másik fele, a napsüti. Jakari, Nem a jakari. segédsüti, hanem a... Na, érted már, hogy mi a célban. Hát figyelj, ez a kocsit. Itt is ugye ezt a felét süti. Tehát, hogy a vonat suhan, erre kellett volna lőned, na mindegy. Nem volt elbaszott videó. Hát de a nap keresztül metszette, könyörgöm. Nem. Hoppá. Mi hoppá? Nem hallottad? Nem is Istenem, fordította. Egészségedre. Áriáztál egyet a Quantum Eretto Peretből. Na. Aha. Itt menjünk végig mindigkor. Aha. Jó, de most nem csalinkázunk most ilyen utcába, olyan utcába, ugye? Így nem utas, hol kefélti először meg. Na. Süni-büni. Na. Oda szép kis égi messzelők vannak ebbe az utcába. De szeretem. Ja. Legjobban a Balatont. Ja, azt én is imádom.
Na, valakinek amputálják a fejét. Az, hogy amputálják. Móninak. Komoly. Hogy amputálják. Móninak. Mónik amputálják. Igen, Érted, mikor ezt mutatom, ugye? Nem az, hogy gyere asszony, hanem hogy... igen, és bérmentve amputálják. Igaz? Ja. Ja. Csak amput. Amputálják. Ennyi lóhere. Van itt. Lónak a heréje? Kutyatej. De az viccen kívül. Az. Legalább... Hova Akkor régetnek? jöttünk, akkor itt még nem volt, csak a Balatonon. Ja. Tóparton. Forduljon balra. Megint megmutatni a táborunkat. Ja, már lát. Nem láttuk. Nem lát? Nem. Mintha volt robbantva. Nem néztük, nem mentünk arra, izé. Hát tényleg, csak elvittél egy kis körutazásra. Na most menjünk arra. Egyenes. Balatonon keresztül átmegyünk a izé. Tihanyba. Szia, Blöki! Hol van Blöki? Ott mi? Ott. Egy szerbusz! Jaj, de aranyos. Hát bizony. Hát ki a szép... Oda van zárva. De is söröző. Nodrág! Jaj, ne hogy... Csöndben van. Nodrág! Nem. A Nodrág! Nem kapod meg a nadrágot. Nem. Nem kapod meg a nadrágom. Nodrág! Hogy nem kapod meg a nadrágom. Nodrág! Ezt ott utálunk. Tudod, A Garfieldba. Misi. Állj meg. Nadrág! Ki? Csak egy kicsit megkóstol. Misi, Igen? a Kismaroson, ott a... Jaj, de is emlékeztem. Beethoven, mikor megkergetett. Sétáltunk 29 kilométert. Erre jön Beethoven, vadul a vasútnál. A gazdák rohan utána, a nagy sikítás. Ez a balra jó. Bár mondjuk tegnap, mikor így oda mentem a mögüt megkeresni, és ott így a patak mentén végigmentem, hát ott is volt már ilyen vicsorgó vérebb. Ilyen nagy koszorú tömlött hajzattal. Ó, jó sokat haladtak ezzel a házzal. Ajaj, Az igen. ellaknék benne. Hát én is. Mikor legutóbb sétáltunk erre, még alig ha. Ja. Jó gyorsan haladtok, fiúk. Szép lesz. Mondom, a jó kis 100-150 millió. Hát ez azért van pénz azért. Hát itt Balcsin van a házaknál. Ja. Nagyanyámmal le akarnánk költözni, de hát ennyi nincs. Ha eladnánk, jó, mondjuk most már kétszer annyit ér. Hát, mondjuk ha akarom hazajönne mondjuk, akkor meg tudnánk oldani 3 keresetéből. Meg összedúznánk a fejünket, akkor megoldható lenne, de így... Ja. A fater, ha hazajönne, mindenképpen a zenével akarnánk foglalkozni itthon, és mellette még hadimolozna. Családdal. Ha megunnák Kanadát. Bár nem lehet megunni. Ja. Mondjuk egy 9 után meguntam. Jaj! Nagy távolságok, hagyos idők. Hát, köszi. Meg a rengeteg csöves ott is van. Igen? Ott is van. Ja. Nálam azt ütöttek ki a biztosítékot egyszer, amikor egy 10 éves lány, 14 éves gyerek
a könyörgött kajáért a Gazprom-be menedékszállon, és mivel kiskorú, vagy fiatalkorú volt, nem szolgálták ki semmivel, nehogy szülői engedély meg izékén. És akkor elgondolkoztam, hogy sem vendéghelyre sehova nem mehet a gyerek, hogy álműt szarik rá, és 14 évesen, vagy 15, tök mindegy, nekem azt mondta a csaj, hogy 14, de hát eltelt ugye egy olyan fél év, amikor újra láttam, a ma már lebontott Metro Central, ami szintén egy ilyen menedék befogadó helység volt, de volt ott szántógép programok, meg enni lehetett. Kérlek szépen. De jót fogok itt optikázni. Ja, Ezt optikázni. Ja. Nem ezt ami a zsebemben van. Pláne az apátság templomhoz. Az biztos. Közel húzom 60 zoommal. Nem. Egyszer Tihanyba is kéne sétálni. Benne vagyok. Szabad ezzel maga. Már elrobogtattam. A majlányokat próbáltam elűzni a valamit, és nyitottam ki az ablakot, tehát azok önmagukban olyan büdösek voltak, hogy nekik egy ilyen kis fűszag az nem volt probléma. Szóval, ja. Jaj, drága Balaton! De Ne lenne ennyire hideg. Á, jó, ez még tűrhető. Januárra. Akkor borzalmas van. Akkor borzalmas. Meg tegnap előtt, amikor fölsétáltunk a Turulmadárhoz. Jaj, ne is mondd. Olyan szélvihar volt. Olyan. mentetek? Fölmentük a Turulhoz. Bányán. Aha. Aha. Az jó program, én körbe jöttem vissza, és annál a kőbányai robbantónál kötöttem ki. Igen. Hol van ez a izé? Ahol álltam. And I'm free, then I'm free, free falling. Ez? Aha. Valahol itt volt. Ott van. Then I'm free. Most egy darab kacsa sincs. Na majd ide húzom. Háp, háp, háp! Háp, tap, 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 tap. Nyerbe már. Működj már. Na. Gyerünk már. Ah. Nem találod? Én meg vagyok, tudom. Itt szó szerintet Návhív szignál, ennyi. Shoot, my lord.
videókat joystickon. Gondolkodott a joystickon. Hát a sok üléstől hát oda tapadnánk. Picikak. Ez jössz is nagy. De gyorsan meg. Kettő. Hétfőn, de csak jó. Csókolózok azok is. Hát azok is dúlnak. Csak azok minden nap mással nem úgy, mint a Szentendrei évek. Ez az. Ott, hogyha valami mással így cuppannak össze, akkor az bidániának számít. Jó, de régi. Tisztelt cigányok. Muti? Nem ez. Tudom. Ez még régi. De miért a H5-ös hív Nem, van? H6-os. Ja. Ja, alsó. De nem ez. Ez még régi. Ami most már Kén utca. Nem? Gyors volt a hív. Ja. Tessék. Csak nem ez. Nem ez. Várjál. Beírtam már. Ja. Amúgy, hogyha csinálna egy ilyen videót, hogy oda nyomod az ajtóhoz, oda animálnák, hogy elszalad egy M10A mellettük, vagy M9A. Ja, mert aha. Megcsinálod? Ja. Mi a? M9A? Láttad? Hogy elsuhant? 3 kocsis. Ja. Várj, ez M9A vagy? Mutasd meg, ja nem, ez 10-a. Vagy 10-es? Mutasd már ide, Csaba. Mi? Mi az? Jaj, ez Molnár Ádám. Ismered? Aha. Mi Kanadából követtem, de nem írt sose vissza. Ja. Pedig kérdeztem tőle, elég ilyen furika. Bár másik felé még... Várjál. És én elérem a pályaszámot. Kicsit poros. De ez még festett pályaszám. De életű volt! Hogy kell? Nem tudom, hogy kell. Így kell. Ja. Elkezdjük a... Ja? És akkor így. Ja, igen. Na, 35-ös az még klasszik. Az klassz. Minden téren. Ja. Amikor megy, majd akkor csinál. Hát ez mikor fog menni, ez tartalék. Ja, ezt akarjuk? Hát miért van középen reggel óta szerint? Hát azért van ott. És itt van a 4166. Ez elég van. Mikor indul? Szelényi! Szelényi! Mikor indult Szelényi? A nyelvtemetés jött táj. Na, értek.
Kadosó utca. Kadosó utca. A következő megálló Tervezeljük utasainkat. Ez a 100 autóbusz. A Göncz-Árpád városközpont metroállomás felé. A következő megálló Ránási út. Tényleg itt volt komoly esemény. Imádom a többet. A következő megálló Szilvános sétány. A következő megálló Ók utca. Jó, jó, 10 szóval, gyertek,
szállít a vasútra. Az autóbusz a Flórián téri felüljáró felújítása miatt terelve közlekedik. A Szentlélek állomást nem érinti. A Szentlélek tér innen a H5-ös hévvel, illetve a 134-es autóbusszal érhető el. Következő megálló. Utazás dőlő hívállomás. Átszállhatnak a H5-ös Az autóbusz a Flórián téri felüljáró felújítása miatt terelve közlekedik. A Szentlélek tér hívállomást nem érinti. A Szentlélek tér innen a H5-ös hévvel, illetve a 134-es autóbusszal érhető el. Így leül.
Következő megálló. Florián tér. Az autóbusz a Florián téri felüljáró felújítása miatt terelve. A Szemlélek tér végállomást nem írja. A Szemlélek tér innen az 1-es villamossal, valamint a 118-as és a 134-es autóbusszal érkezik el. Tér végállomást nem írja. A Szentlélek tér innen az 1-es villamossal, valamint a 118-as és a 134-es autóbusszal érkezik. Szóval feje van, te, látszólag mindenki megszállt. De ebből egy ilyen módosság. A következő megálló. Margit-sziget, Árpád híd. Remélem, hogy hozzájön a fiából. Mindig mondom. Következő megálló. Göncz-Árpád városközpont metróállomás. Végállomás. Köszönjük, hogy velünk utaztak. Viszontlátásra!